komoly témákat boncolgatunk. Az mit jelent, Dudi? Nem akarsz még. Évet óta is. Ó! Kajla Béla. Máté, fáj. Golyófejű, nézd ide. Vagy hol? Máté, fáj. Nézd ide, Dudi. Tiszta nyála. Most akkor is vagyok. Nézd már ide, Béla. Ki ez a kisfiú? Hogy hívnak, életem? Megnézzük, meg akarod nézni? Jó, oké. Mosolyogsz. Egy mosoly, és utána megnézheted.